De közben mi megyünk tovább, méghozzá egy újabb győzővel már. Holik Lászlót az első meccsén nagyon szépen nyert. Fontana kickbox eset Debrecen, Muay Thai magyar bajnok, ahogy már mondtuk, Katona Attila és Zilai Sándor edzik őt, ő lesz a kék sarokban. Mindenki van a hátán, talán még emlékeznek, az a bizonyos tetoválás. És a másik oldal érkezik Polimár, akiről nagyon sok jót mondhatnánk. A legfontosabbnak azt tartom, hogy B-kategóriás, holland B-kategóriás versenyző, ami azt jelenti, hogy Hollandiában a nemzeti első osztályos tartozónak ismerik el, ami egy nagyon fontos dolog, egyedülálló ez Magyarországon. Gyakorlatilag az a világ élvonalának már nagyon a közele. Így van, így van. Kicsit erőteljesebben kezd Holik László, már megint egy kicsit kimértebb, itt is ugye a különbség, az előbb már beszéltünk erről, már inkább a Thai box szabályrendszer szerint szokott küzdeni. Egyelőre megint ő a térdet erőlteti, inkább a fogást. Bár itt pont őt láthattuk találni. Holik László pedig a kickbox technikákat fordulásból, illetve próbál visszarúgni lábfejjel, sarokkal. Márknak volt egy nagyon szép egyenes ütés, ami ült is. És jól látom, akkor Holik Laci arra hajt végig, hogy igazán fölőrölje az ellenfeleit, tehát ő tényleg fizikális tényezőkkel próbál hatni. De ennek ellenére úgy látom, hogy azért pontra elég sok olyan ütésrugás van Holik László részéről is, ami azért nem talál be, tehát én kiegyensúlyozottnak érzem a meccset, és Márk meg, ha megy előre, akkor ott több az olyan ütés vagy rugás, ami bent is van, ez inkább csak egy árnyékolás volt. Igen, Márk nem rettent meg. Megint összekapaszkodnak, egy nagyon szép térdrugás, majdnem kiesnek a ringből, akkor a lendület, itt éppen Márk lendülete. Ott is láthattuk, hogy még térdeltek, még dolgoztak közben. Megint összekapaszkodnak, és itt ebben az esetben abszolút Márk van fölényben, tehát amint összekapaszkodnak és a tértechnikára kerül a sor, azzal igazándiból Holik Laci nem nagyon tud mit kezdeni, inkább távolból próbál. Már több olyan megvillanása volt, amikor bizony elbizonytalanította Holik Lacit. És egy nagyon szoros mérkőzés pont ennek kapcsán, hogy Márk bentről sokkal jobban érvényesül. Márk nem nagyon hagyja magát kibillenteni az egyensúlyából, illetve azt próbálja csinálni, amit nyilván az edzőjével, Ráhák Györgyel előtte megbeszéltek, tehát ha valakinek, akkor inkább Holik Lacinak kell alkalmazkodnia. Ledöntött a lábáról, de ez nem volt semmi. Igen, Márk ráerőltette a saját stílusát. Hát most annak a hátára tetovált Muay Thai box harcosnak többet kell segítenie Holik Lacinak, mint az első meccsén. Megint egy nagyon szép egyenes rúgást láttunk Márktól. Ezek igazándiból nem voltak nagy rugások, nem is nagyon találtak, megint Márk közel fog egy rugás, de már szedik is szét őket. Kérdés, hogy mit látnak ebből a bírók persze, hogy éppen melyik technikát ítélik meg. Nagyon közel, fejhez nagyon közeli térd volt, lehet, hogy ha ez bemegy, akkor az eldöntötte volna a meccset. Az ismétlésekből is inkább Márk dominanciája látszik. Nagyon szűken, de látszott nekünk, de ezek szerint a bíróknak más volt a vélemény. Igen.